évszakok bulia. Az évszakok bulia, remek, már így is túl sokáig maradtunk itthon. Egy levél, talán a virágos rétről van. Az évszakok találkozása. Virágaim, ne unatkozzatok, hamarosan visszajövök. Sziasztok! Sziasztok! Lányok, nagyon hiányoztatok. Nekünk is. Remek, akkor készüljünk a bulira. Rendben, menjünk. Na, mi kell a téli üdülőhelyen? Nem, ez tuti nem. És ez sem kell. De ez remek. Jól van. Szervezek egy kerti partit. Az udvari növények hálásak lesznek nekem. Mi lehet jobb, mint elmenni az erdőbe gombászni? Mindenki kész. Hová mész? Megyek a síközpontba. Én megyek az udvarra. Én az erdőbe megyek. Klassz, azt hittem valójában a medence mellett bulizunk. Egy medence parti. Nem zavar, hogy kint tél van. Igen, nem zavar, hogy kint vagyunk. No és ősszel én gombászni szoktam. Látjátok, túl különbözőek vagyunk. Találjunk ki valamit. Üljünk le a kandalló mellé, és olvassunk egy könyvet. Persze, vagy a karácsonyfa alatt. Komolyan mondod? Ez unalmas. Ősszel és télen csak ennyit csinálnak az emberek. Hát maradj itthon. Mi szórakozni fogunk. És vedd fel a kalapod. A vöröshajú Marinkának van a világ legjobb barátja, Marhik macska. Bárcsak a lányok velünk maradtak volna. Igen, otthon szórakoztató és hangulatos. Vajon mit csinál most kint a nyár és a tavasz? Kár, hogy nem sikerült a buli. Miért hallgattam rád? Egyszerűen lefagytam az egésztől. Mesélj neki az őszről és a térről, hogy boldog legyen. Oké, pszt. Oké, ősz és tél, ne sejtse, hogy nem volt buli, ez világos. Világos. Na, milyen volt a buli? Sikeres volt? Természetesen nagyon jól szórakoztunk, igaz, Géja? Igen, egyszerűen klassz volt. Most pedig ígyunk egy forró teát. Tea? Szóval fázol? Milyen teja, Géja? Mojitót akartál? Igen, pontosan ezt akartam mondani. És milyen volt a buli? Egész nap unatkoztatok? Nem unatkoztunk. Aha, értem. Na gyerünk, Amelka, mennünk kell. Géja, milyen teja? Miért? Nagyon fázom. Oké, melegedjünk fel. Látod, ők jobban buliztak. Ne higgy nekik, reszkedtek a hidegtől, mint a nyárfalevél. Akkor hazudtak nekünk. Próbálkoztak, de lebuktattuk őket, nem fogják megúszni. Ne hagyjuk. Igen, igen. Tavasz, menjünk és játszunk a konzollal. Várj egy kicsit, meg kell néznem a virágaimat. Tavasz, mi van veled? Nem tudom, valami baj van a virágaimat. Mi lehet a baj velük? Mi lehet az? Lehet, hogy allergia. Kétlem, hogy ez közönséges fekete bors. Fekete bors? Ez honnan van? Azt hiszem, ősz vagy tél rakta ide. Szerinted? Biztos vagyok benne, hogy nem csak úgy került ide. Nem bírom tovább. Nekünk irodalmat kell még tanulnunk. Virágos altatót használunk. Most pedig kezdjük. Itt meg mi történt? Elaludtunk. Mi az? Úgy tűnik, valaki lekötözött minket. Látom már, ez a tavasz és a nyár tréfája. Valószínűleg virágos altatót használtak. Most mit tegyünk? Nem tudom, próbáljunk meg kijutni.
lányok! Lányok, mi van veletek? Nagyon vicces, miért tettétek ezt? Nem kellett volna a virágaimhoz nyúlni. Nincs szükségünk a virágaidra. Hagyjátok abba, inkább játsszuk a kedvenc játékunkat. Remek ötlet! Én leszek az első. Mi van ott? Mi van? Kanada, nagyszerű, a juharlevél nem hagyott cserben. Jövök. Miami. Urá, már el tudom képzelni ezt a meleg óceánt és puha homokot. Ennyi, ezt nem tudom hallgatni. Grenland. Hát ki kételkedne benne? Hé, miért nem forog? Mi a baj vele? Hoppá, azt hiszem, elfagyasztottam. Hát, tél mindent elrontasz, mint mindig. Vagy talán mindent elrontasz nyár? Igen, a megbékélés nem tartott sokáig. Ez az Gaia, gyerünk! A tél nem hallgatja sokáig a nyarat. De uncsi, csinálhatunk egy bulit. Nem bánom, de honnan szerezhetünk pénzt? Várj egy percet, úgy tűnik megmenekültünk. Nyár, mondtam már, hogy a bulik utáni szomjúság tönkre tesz. Megint te. Tél, ideje futnunk. Várjatok csak. Ennyi, menjünk. Klassz tréfa lett, egy meleg teával és édességgel kell megünnepelni. Így van, te játszunk. A kedvenc cukorkáim. Egy pók! Júj, fossunk! Mi van veletek? Ez nem igazságos. Tudtad, hogy félünk a pókoktól? Nem a mi hibánk, hogy ősszel-télen nincsenek pókok. A nyár és én egyszerűen imádjuk őket. Ez nagy tréfa volt, pacsi. Hé, csendesebben! Tél és én tanulnánk. Elnézést, de ez a te gondod. Átmehetsz egy másik szobába. Szóval menjünk. 3, 2, 1. Mennyi időbe tellik még? Tél és én mennénk aludni. Alvás, délután 4 óra van. És akkor mi van? Ősszel és télen rövidek a nappalok. Sajnálom, de nem tudunk segíteni. Hé, halkítsd le a filmet, az egész házban ezt hallani. És azt hiszem, ezt elviszem magammal. Most mit fogunk csinálni? Csináljunk még egy csínyt, megérdemli. Ősz, mit csináljunk? Mi lenne, ha rajzolnánk? Remek ötlet. Hallottad? Mit? Furcsa súgás. Úgy tűnik, nincs itt senki. De megint hallottam. Tél, csak egyszerűen nem aludtál eleget, csak úgy tűnik. Hallottad? Most igen, mi ez? Ó, beteg vagy? Aha. Tudom, hogy segíthetek. Tessék, egy frissítő koktél. Köszönöm. Apa, beteg vagy. Nyár, a hideg itallal csak ártasz neki. Valójában azt hallottam, hogy az hasznos. Majd én segítek. Itt egy virágos tea. Látod, nem szeret, inkább odaadom neki a varázskendőmet. Várj, jeges! Ó, totál elfelejtettem. Tegyük félre a pánikot. Az ősz tudja a legjobban, hogyan kell kezelni ezt. Áponya tea. Köszönöm. Remélem, ez segít nekem. Nagy tréfa legyen. Érdeklődnék, hogy kell napszemüveg a szoláriumban. Szerintem igen, tessék, sietnünk kell. Ősztél. Mi történt? Íme ez. Hű, ez az új divat.
Ja, divat, már belefáradtunk a csémtevéseitedbe. Mi is? Tavasz, menjünk sétálni, nem maradok itt. Na jó, akkor mi is indulunk. Tél, kövess! Úgy tűnik, nincs itt senki. Remek. Egyben semmi értékes. Itt sem. Ez minden? Ó, jó sétáltunk. Igen, nem bennék egy meleg kakaót. Menjünk. Ó, Ó, itt vagytok. követsz minket? Igen, mi más, csak elmentünk sétálni. Hallottátok? Igen. Úgy tűnik, van valaki a házban. Menjünk, de csendben. Elkaplak, te kis tolvaj. Ha, megpróbálhatod. És mit lehet itt kipróbálni? Fázol? Akkor felmelegítelek. Ó, hagyjátok abba! Mit csináltok? Sajnálom, de ez még csak a kezdet. Mi van a széllel? Ősz, már elég, most rajtam a sor. Jól működött. Remélem, soha többé nem jön ebbe a házba. Ebben biztos vagyok. Mi egy igazi csapat vagyunk. Igaz, együtt hatalom vagyunk. Akkor hagyjuk abba a harcot, és békében távozzunk. Ez remek ötlet, már belefáradtam ezekbe a csíkekbe. Tél. Tavasz. Nyár. Ősz. Együtt mi vagyunk a hatalom. Remek, és most azt javaslom, menjünk, vegyünk egy kis kaját. Egyetértek, minden energiámat erre a tolvajra fordítottam. Biztos. Hurrá, végre megegyeztünk! Srácok, lájkoljátok ezt a videót, és iratkozzatok fel a csatornánkra,